A városi kutyatartásnak több olyan szabálya van, amit ildomos lenne, ha mindenki betartana ahhoz, hogy egymást se zavarjuk, és azokat se zavarjuk, akiknek nincs kutyájuk. Az egyik talán legalapvetőbb dolog, amit el kell mondani, bár egyre többen már ennek megfelelően viselkednek, az az, hogy mindig takarítsunk össze a kutyánk után. Azt hiszem, ezt nem nagyon kell magyarázni, nem tűnik el a közterületről a kiskutyán produkció egyik pillanatra a másikra magától, csak akkor, hogyha én ezt megfogom és egy zacskóval összeszedem, egyre több kukába tudom ezt bedobni, viszont hogyha hátrahagyom magam után, aki belelép, nagyon bosszankodni fog, és én is nagyon bosszus vagyok, ha olyan gazdát látok, aki nem takarítja össze a piszkot a kutyája után, mert emiatt rám is haragszanak olyanok, akik nem kutyások, pedig én mindig összetakarítok után. Úgyhogy mindenképpen ez az első és talán legfontosabb szabály. Szintén nagyon fontos szabály még persze az, hogy tudjam kontrollálni a kiskutyámat, hogy ne mehessen oda idegenekhez, hogy kérés nélkül ne engedjem oda másik kutyához, csak ha ezt a gazdival megbeszéltem. A két kutya találkozása feszes pórázon az egy kellemetlen eseményhez tud vezetni, tehát mindig ügyeljünk arra, hogy a kutyusok laza pórázon vagy póráz nélkül találkozzanak. Nagyon fontos, hogy a kiskutyámat bármikor, bármilyen körülmények között be tudjam hívni, vagyis hogyha szólok neki, hogy jöjjön hozzám oda, akkor jöjjön hozzám oda, függetlenül attól, hogy ő épp mit csinált. Akkor ezáltal, ha van egy ilyen behívásom, akkor a macska után szaladó kutyát is vissza tudom magamhoz hívni, így elkerülhetőek a balesetek. Ami még egy fontos szabály, és sokan nem tartják be, az az, hogyha a másik gazda kér minket, hogy hívjuk el a kutyusunkat, akkor ne kezdjük el neki azt mondani, hogy a mi kutyánk csak játszani szeretne, vagy barátságos, akkor hívjuk el a kutyusunkat. Biztos megvan az oka annak, hogy ő ezt kérte, hogyha az az oka, hogy ő fél tőlünk, pusztán ennyi, és a mi kutyánk tényleg jó szendékú, bizony azt is tiszteletben kell tartanunk.